Van egy mondás nálunk a szerkesztőségben, miszerint a biztosítók sajátja, hogy két osztályuk van. Az egyik, amelyik kedves, behízelgő szolgálatkész, ez az, amelyik köti a biztosításokat. A másik pedig, amelyik elérhetetlen, szűkszavú és igen nehezen megközelíthető. Ez a kifizetőhely. Ez az ablak, ahol a kártérítést lehetne felvenni. Ez persze talán általánosító megállapítás, és lehet, hogy nem is mindegyikre, és nem is minden alkalommal igaz. Az biztos, hogy ma Magyarországon a működő biztosító RT-k kivétel nélkül külföldi cégek, kivétel nélkül milliárdban mérik a nyereséget, és különféle utakon tudják kivinni a pénzt az országból, esetleg még adózás előtt is. A múlt héten nem először került nehéz helyzetbe a magyar tulajdonú, úgy hiszem majd, hogy nem az egyetlen magyar tulajdonú, nem, van másik is, MÁV biztosító, amellyel nem egyszer foglalkoztunk már a műsorban. Mert mint a többinél, ennél is előfordulhatnak hibák. Ezúttal azzal került a címlapokra, hogy a SZÁF bejelentette, április 8-ától felfüggesztette a MÁV Általános Biztosító Egyesület kötelező gépjármű felelősségbiztosítási termékének terjesztését. A felügyelet a biztosító vezetőjének a felmentését is kezdeményezte. Az már kiderült, hogy a felfüggesztés nem végrehajtható, mert formai hibákat vétett a felügyelet, de az még nem derült ki, hogy mitől van az, hogy időről időre megpróbálkozik különböző indokokkal a felfüggesztéssel, miközben az esetek többségében a SZÁF vizsgálata abban áll, már más esetek többségében, hogy a bepanaszolt intézménynek megküldi a panaszt válaszadásra, aztán azt a választ elküldi a panaszosnak. A magamfajta persze gyanakodni kezd, lehet, hogy nem is a MÁV Biztosító Egyesület a ludas, pontosabban, lehet, hogy csak abban ludas, hogy egyáltalán létezik, és ezzel zavarja a piacot. Mondom még egyszer, a milliárdos piacot. És mondom, hogy ez csak egy kérdés volt eddig. A hétvégén kaptam egy levelet, amelyet Asztalos László György, a felirat szerint a SZÁF felügyeleti tanács tagja írt 2005 novemberében Marsi Erika főigazgató asszony részére. Néhány mondatot idézek belőle. A MÁV AB körül kialakult helyzetet szakmailag, mindjárt megkeresem, nagyon nehéznek, különleges ütemérzéket kívánónak, egységes stratégia által vezényeltnek, és negyedszer politikailag mindenre felkészült kommunikációt megkövetelőnek gondolom, mivel lesznek cikkek, amelyek szerint a külföldi és drága biztosítókkal szemben itt a szegény kis embereknek olcsó biztosítást nyújtó egyesülettel szemben kell intézkedni. Még mindig idézek. A MÁV ügyének kezelése a hivatal mestervizsgája lesz. A 2005 novemberében kapott, nem ellenőrzött információim szerint, írja Asztalos úr, az óriási 30%-os díjkedvezmények hatására az emberek tömegesen kötik át a kötelezőjüket a MÁV-hoz. Mintegy 20 000 új szerződés átvételét tervezik. Ugyanakkor a szintén nem ellenőrzött adataim szerint a MÁV tőkehelyzetére, illetve személyi feltételeire vonatkozóan komoly kritikai észrevételek fogalmazódtak meg. Ha ez igaz, a SZÁF jogosult, s egyben köteles is azonnal és határozottan intézkedni, késlekedés nem fogadható el. Tovább idézek. Az úgynevezett MÁV intézkedési tervnek szerintem legalább 5 szakaszt kell magában foglalnia, szabja meg az irányt Asztalos László, imigyem. Az első feladat az információbeszerzés. Hétfőn reggel a SZÁF illetékese kihangosított telefonon tanúk előtt rögzítve a beszélgetést hívja fel a MÁV AB vezetőjét. És innen kezdve nem folytatom. Gondolom ennyiből is világossá vált, hogy egy kedves és alapos konkurencia harcnak lehetünk és vagyunk tanúi, amelyben az eszközök sem biztos, hogy mindig teljesen tiszták. Az minden esetre elgondolkodtató, hogy a SZÁF illetékesei hasonlóan alaposan és keményen járnak el minden más biztosítóval és bankkal szemben is. Hát kérem szépen, hogy tisztázzam a helyzetet. Én ezt a levelet, amely nekem egy kicsit furcsa, ezt a levelet ma délután 4:30-kor átküldtem a legfőbb ügyész úrnak, illetve a versenyhivatal elnökének egy kísérőlevél egyetemben. Tehát, ha keresi valaki, ne nálam keresse. Azon kívül meghívtuk a stúdióba Binder urat, a SZÁF szóvivőjét, illetve itt van a MÁV biztosító vezérigazgatója is. Ahogy én olvastam a híreket, az alaptétel az volt, hogy önök nem vették most át azt a levelet, amiben felfüggesztik önt. Nem, ez nem így történt. Hosszas tárgyalássorozat van mögöttünk.
amit a PSZÁP-val és a PSZÁP munkatársaival folytattunk, hiszen kaptunk véleményem szerint egy alaptalan határozatot, amelyben a tartalékaink rendbetételére egy pénzügyi tervet kellett készíteni. Elkészítették ezt a tervet? Elkészítettük. Van tartaléka a cégnek? Persze, hogy van. Binder úr? Most melyikre reagáljak? Mindenre. Mert itt több Amit gondol. pontatlan állítás elhangzott. Nem tudom, hogy a levélre reagáljak, vagy a mostani Ami elhangzott. tetszik. Jó, tehát a MÁV Egyesületnek nincs meg a kellő tartaléka, sajnos a pénzügyi tervet, amit benyújtottak. Önök szerint mennyi van? A MÁV Biztosító Egyesületnek nincs meg az elegendő Mennyi van tartaléka. önök szerint? Tehát az, hogy mekkora tartalék áll rendelkezésre, az egy dolog, ahhoz képest, hogy mekkora hiány van. De gondolom, hogy ha tudja, hogy mekkora hiány, akkor azt is tudja, hogy mennyi van. Én azt pontosan tudom, hogy mekkora hiány, ez egy Megosztaná jelentős velünk? szám, de természetesen nem mondhatom el az ügyfelek biztonsága érdekében. Elmondhatja? Nyugodtan elmondhatja. Megkapta a felhatalmazást a tulajdonostól. Jó, az, hogy a tulajdonostól megkaptam a felhatalmazást, az nem egészen az ügyfelek biztonsága.